Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolat tagjait, a párokat, hogy mi zajlik náluk, mi történik az előtérben, és ahogy talán a visszatérő nézők már tudják, hogy én sokkal inkább azt nézem meg, hogy mi zajlik a háttérben. És igyekszem ezt nem csak így energia szinten, hanem ilyen cselekvés szinten is elmondani, hogy minél jobban megértsük a miérteket, és hogy rálássunk arra, hogy mi történik, és annak mi volt a kiváltó oka, esetleg hogyan lehet megoldani. Úgyhogy az én olvasásom az erről szól, én így olvasom az energiát, és a hármas kapcsolatot pedig úgy, hogy van egy együtt élő pár, akik együtt élik a mindennapjaikat életvitelszerűen. Van egy olyan pár, akik tulajdonképpen kapcsolódnak, még az is lehet, hogy naponta is találkoznak, mert például egy helyen dolgoznak, de ettől függetlenül ők nem együtt élik a életvitelszerűen a mindennapjaikat, és amitől hármas lesz a kapcsolat, az az, hogy a középső személy az mind a két párkapcsolatban ugyanaz, tehát van egyszer a együtt élő társ, a középső személy és a harmadik személy, aki hát így ebben a párkapcsolatba beérkezett. És akkor ennek megfelelően olvasom, és ahogy már megszokhattátok az elmúlt néhány hétben, olyan módon csinálom, hogy külön választom az első felét, és külön a másodikat. Egyrészt azért, mert úgy nagyon hosszú, másrészt pedig hogy amit az elején mondtam, hogy el lehet felejteni, pedig nagyon gyakran mindenhol van, vagy bárhol lehet tulajdonképpen az, hogy ami rátok nagyon is fontos lenne, de ez valahogy úgy van be kalibrálva az ember, hogy például még ha nem is siet, akkor is fut, hogy elérje a buszt, még hogyha 5 perc múlva jön a másik, akkor is. Tehát miért? Nem tudjuk, de mindig futunk. És itt is így van, hogyha egybe csinálom meg a videót, akkor sietünk, hogy végére érjünk, pedig hát éppen ráérnénk újra és újra megnézni. Hát ezért csinálom külön, hogy hát ha rövidebb az első rész, akkor talán több energia jut arra, hogy a benne lévő dolgokat befogadjátok, ami nektek szól, mert csak azt tudjátok elfogadni, ami nektek szól. Én meg azt adom át, amit én tapasztaltam, ami az én világomhoz tartozik, és akkor megnézzük azt, hogy akik együtt élnek, ők jelenleg milyen energiában vannak, az ő kapcsolatokról mit tudhatunk meg. Ez a kérdés, hogy az együtt élő párnál milyen a kapcsolat jelenlegi helyzete, mi a kapcsolat jelenlegi helyzete. Hát itt van bőséggel vita, van bőséggel felemlegetése a múltnak, az is, hogy volt már korábban, vagy éppen a meglévő párkapcsolat, a harmadik féllel meglévő párkapcsolatnak a felemlegetése újra és újra, és itt érezhetően ez egy permanens, egy folytonos problémaforrás, és egy folytonosan újra generálódó esemény. Na nézzük itt a bosszúságot. Miért van itt a bosszúság? Azt látom, hogy itt a társ az, aki nem tud túllépni ezen az egészen, miközben ugye lehetséges olyan kapcsolatok, hogy a középső személy már befejezte a harmadik személlyel a kapcsolatát, nem biztos, hogy itt erről szól, csak mondom példaként, hogy már befejezte, de a társ nem tud túllépni rajta. Na most ilyen esetben nincs értelme együtt maradni, mert megkeserítjük egymás életét, vagy a rosszabb esetben bosszút állok azért, amit velem csinált,
az mind a két félnek azt eredményezi, hogy ők egymást szellemileg rombolják, és sokkal rosszabb tudatszintre hozzák, mint ahonnan indultak. És nem ezért születünk. A születésünk célja, hogy emelkedjünk szellemi szinten, és azáltal tudunk emelkedni, hogyha megbocsátók vagyunk, ha együttérzők vagyunk, ha szeretetteljesek vagyunk, és nincs olyan, hogy szemet szemért, fogad fogért. Ez az alacsony világok jellemzője, a sötét oldalnak a jellemzője, és bármennyire is elterjedt, illetve pont azért terjedt el, mert ennyire nagyon annak a erőnek a hatalmában vagyunk, ezért van ennyire elterjedve, és ezért élik meg sokan ezt. Ha megnézitek a Bibliát, sehol nem találtok olyat, hogy a Teremtő valaha is bosszút állt volna azért, mert mi rosszat tettünk emberek. Az ő részéről nincs ilyen. Tehát ha nem az ő részéről jön ez a szemet szemért, fogad fogért, akkor a másik oldalról jöhet, ezen talán érdemes elgondolkodni. Neki is jó lenne elgondolkodni ezen, hogy tényleg ez vezeti őt majd jobb helyre? Mindannyian a mennyországba vágyunk, talán egy-két ilyen megáltalkodottat leszámítva, de a többség igen. De ilyen hozzáállással nem lehet bejutni a mennyország kapuján, ahogy Krisztus is mondta annak idején. Tehát, hogy például ő is azt mondta, hogy könnyebb a tevének átjutni a tűfokán, mint hogy egy gazdag embernek bejutni a mennyországba. Mert hogy ott például csak a pénzhez való ragaszkodás már megakadályozza a gazdag embert. És itt én erre látok itt is utalást, hogy olyan sérelmekért próbál revansot venni ez a társ, amin már túl kellene lépnie. Neki ez lenne az életleckéje, hogy magától eljusson oda, hogy én is megbocsátok, hát a Teremtő megbocsátott neki is, meg nekem is. Akkor én honnan vagy veszem a jogot, hogy én még mindig haragudjak. Itt valamilyen ilyen energiát érzékelek. Na nézzük itt a tolvajt. Nézzük itt a tolvajt. Igen, itt azért lehetséges ez a szemet szemért elv, mert magának nem tudja megbocsátani itt a társ azt, hogy nem jól mondom, nem magának megbocsátani, hanem magával van az a probléma, hogy helyettem mást választott. És itt a saját büszkeségével nem tud kibékülni, és itt hogy az ő szerelmét azt lecserélte egy másikra. És ilyenkor szoktuk azt mondani, hogy mert hogy ő neki kellett a testiség a másik személyből, de valójában nem az a lényeg minden esetben, persze vannak olyan személyek, de nem minden esetben a testiség a lényeg, hanem az, hogy nem tudjuk úgy megélni például a szerelmet, ahogyan azt mi elgondoljuk, és az a külvilágban nem úgy nyilvánul meg. És ez nagyon fontos lenne tanulni. És ezt bizonyos helyeken, akár férfi kócsok is tanítják, hogy a nők mennyire játszanak szerepet abban, hogy a kapcsolatok ilyen módon félre mennek. A férfiak is, nincs erről szó, hogy ők ártatlanok lennének, mind a két félnek megvan a dolga. Én most csak arra, mert hogy több női néző van, arra szeretnék utalni, amit én is képviselek, és én magamat is megvizsgálva arra jutottam, hogy bizony nagyon sokszor volt nekem szerepem abban, hogy a kapcsolatok úgy alakultak az életemben, ahogy. És itt ez lenne a megoldás, és nem az, hogy felhánytolgatom a régi sebeimet. Na, megnézzük akkor a másik kapcsolatban.
hogy ott milyen energiák uralkodnak. Lássuk az a kapcsolatnak az energiáját, ahol nem életvitelszerűen vannak együtt a pár, vagy van együtt a pár. Lássuk a középső személy és a harmadik személy kapcsolatáról mit tudhatunk meg, az milyen most jelenleg, milyen energiában van az a kapcsolat. Hát láthatóan ez egy sokkal melegebb tónusú kapcsolat. A középpontban a szerelem lapja jött ki, vagyis hogy itt az érzésekre nagyobb hangsúly tevődik, és itt nagyon megjelenik a lélekből való kapcsolódás is, illetve az is, hogy ők amikor együtt vannak, azt mind a ketten nagyon kellemesen élik meg. Megnézzük akkor, hogy mi itt az örvendezés. A középső személynél előjöhet az, hogy ő időnként a lelkiismerete megszólal, és akkor ő azt mondja, hogy hát nem kellene ezzel vagyis hogy ez nem helyes, hogy ez a kapcsolat van, vagy volt. De az is látszik, hogy amikor megszólal így a lelkiismeret, akkor az is jön vele együtt, hogy elképesztően nagy benne a vágy. És itt ez lehet bizonyos esetekben testi vágy is, de mint hogy középen ott van a szerelem lapja, ez egy olyan kirakás, ahol a harmadik személlyel több is van itt, mint puszta testi kapcsolódás. Na megnézzük akkor még itt a szomorúságot, hogy mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatban, hogy miért van itt ez a szomorúság. Itt megvan a lelki kötődés közöttük, az látható, és hogy az is, hogy a múltban azért sokkal, mondjuk így stabilabb volt ez a kettejük kapcsolata, míg nem, addig volt ez a stabil, míg nem a bizalmatlanság beférkőzte magát közéjük, illetve hát akkor én inkább erre azt mondanám, hogy az a 8 hónap, 1 éves időszak volt amikor egy kapcsolat elkezdődik, akkor olyan energiák uralkodnak, akkor leszáll a rózsaszín köd, akkor nem akarunk tudomást venni a másik személynek a dolgairól, és akkor minden csodálatos a másik emberben. És amikor eltelik ez az időszak, akkor, amit Vénusz időszaknak is szoktak nevezni, mert hogy addig tart ez a rózsaszín köd állapot, amíg nagyon uralkodik bennünk a szerelemhormon, és amikor az kezd átalakulni, akkor kezdjük tisztán látni a másikat, és akkor fontos, hogy ez a tiszta érzés itt van-e. Mert ez a tiszta érzés, ha itt van, akkor át tud bennünket lendíteni mindenféle realitás meglátásán, megtapasztalásán. Ha nincsen, akkor pedig a ragaszkodás marad csak helyette, és akkor itt ebben a kapcsolatban azon érdemes elgondolkodni mind a két félnek, a középső személynek és a harmadik személynek is, hogy itt ragaszkodásról van szó, vagy tiszta érzésekről. És ezt úgy lehet megkülönböztetni, hogyha én látom, hogy ő neki milyen rossz tulajdonságai vannak, és elismerem az ő rossz tulajdonságait. És hogyha, most mondok egy példát ilyen rossz tulajdonságra, hogy a másik személy az mondjuk alkoholista. És ha én elképzelem azt, hogy ő alkoholista, és nyilvánvalóvá is teszem magam számára is,
és hogy ő ilyen módon jön, és nem fog megváltozni, akkor is jó lesz nekem. Itt ez a kérdésre adott választ dönti el azt, hogy ragaszkodom-e, vagy valódi érzések vannak bennem. Megnézzük akkor, hogy hogyan gondolnak egymásra. Két kapcsolódás tagjai, tehát akkor az a kérdésem most, hogy az együtt élő, életvitelszerűen együtt élő kapcsolat tagjai hogyan vélekednek egymásról, kettőt kérnék szépen, hogyan gondol az együtt élő társ a középső személyre, mit gondol róla? És mit gondol a társa, vagy a középső személy, mit gondol a társáról? A középső személy mit gondol a társáról? Hát itt úgy tűnik, hogy a társ részéről valahogy újra és újra előtérbe kerül a hite. És itt én most nem azt a hitet érzem, azt a pozitívat, hanem olyan, minthogyha, bocsánat, ami az előbb kijött, én annak a további vonulatát érzem, hogy olyan, minthogyha ő neki még kellene, hogy megfizessen az a másik. Még nem fizetett eleget, hogy ő, és ez nem így éli meg a társ, nem azt akarom mondani, hogy ő szándékosan gonosz és rossz indulatú, hanem olyan, minthogyha ő benne ez a hit, ez úgy nyilvánulna meg, hogy nem engedhetem én el, hogy én nekem dolgom van vele. És ez a karma. Ez amikor asztrológiai képletet nézünk, egy párkapcsolati képletet nézünk, akkor ott van benne, hogy milyen szaturnuszi összeköttetés van a két ember között, azok hogyan kapcsolódnak egymással, és még egy csomó más ilyen jelölője van, amikor bizony előző életbeli vagy előző inkarnációs tartozásokat kell megfizetni, és amit már néhányszor mondtam, az idő az nem fizeti ki. Tehát az idő múlásával nem szűnik meg. A fájdalommal, amit a másiknak adunk, azzal igen. Na de mással is lehet lezárni egy karmát, mással is lehet, azzal lehet, hogyha én felülemelkedek a karmikus adósságomon, és azt mondom, hogy én már nem akarok több szemet szemért, fogad fogért. Én már nem akarok ebben részt venni, hanem én megbocsátom minden bűnét és vétkét, amit valaha elkövetett ebben az életben, vagy a korábbiakban, bármikor, és én megengedem neki, hogy ő szabadon lélegezzen és szabadon menjen tovább. Na, ez a módja is van a karmikus adósság megfizetésének, és nem csak az, hogy magamhoz akarom még láncolni, mert valahogy én azt érzem, hogy nekem muszáj itt lenni, hogy vele legyen. És itt ez a nagyon nagy különbség van, és majd az elkövetkezendő időszakban nagyon sok mindenkinek ilyennel lenne célszerű szembesülni, hogy felülemelkedjen ezeknek a gondolatoknak a berögzülésén, és ilyen módon bocsásson meg. Ehhez nagyon sok mindenre van szükség, de most itt azt látom, hogy a társ részéről ez előjön, és mint mondom, itt nem csak az a lényeg, hogy én mit látok a lapokból, hanem hogy egyébként milyen érzések jönnek hozzá én bennem belül. Na és akkor még az állandóságra kérnek szépen. És az örvendezésre is. A váratlan öröm, érdekes mód, nem láttam, hogy az örvendezést húzom, de azt éreztem, tehát már rajta volt a hüvelykujjam, amikor kihúztam, és mondtam, hogy erre akarok tenni, és bocsánat. Itt pedig arról beszélnek a lapok, hogy igen, tehát, hogy neki a hite, vagy ez az újra és újra megjelenő érzés benne, amit ő hitként él meg,
az a veszteségek dacára is a kapcsolat melletti kitartásra buzdítja, arra szólítja fel, mert, és akkor itt a kifogás része, mert akkor itt együtt élni mégiscsak biztonságosabb, mint külön lenni, mert a gyerekek ott vannak, és nekik legyen legalább, nekik, vagy ők úgy éljék meg, hogy mégiscsak működik a család is, és, és pont erről kedden volt a kapcsolati traumaoldáson tagok számára, vagy csináltam egy élő közvetítést, amiben erről beszéltem, hogy, és minden hónapban lesz továbbra is ilyen, és pont erről beszéltem, hogy ez a kapcsolati traumáknak ez a harmadik fokozata, amikor a gyerekekre hivatkozással, vagy az a kifogásként használjuk azt, hogy miért vagyunk mi együtt valakivel, amikor pedig egyébként hátunk közepére se kívánjuk, illetve amiért még együtt vagyunk, hogy esetleg anyagilag, meg egyébként úgy érezzük, hogy szükségünk van rá. És ilyenekről is beszélek, meg hát van feladat is, például ebben a videóban, ami megtalálható továbbra is ott a csatornán, és amit el lehet küldeni, de abban ahhoz a tagsághoz tartozik egy olyan 20 perces videó is, amit kérhettek, vagy ilyen kártyaolvasásra, vagy pedig tényleg így a kapcsolati traumáknak a feloldására, megoldására, amiben személyre szólóan tudok válaszolni a kérdésekre. De itt konkrétan ugyanerről van szó. Tehát, hogy itt, ahogy az előbb kijött a szemet szemért, fogad fogért, itt nagyon is az van, hogy ő benne ez olyan mélyen munkálkodik, hogy mindenféle kifogás keres arra, hogy miért nem lehet, és mint ahogy az előbb mondtam, van ennek más megoldása is, csak az nagy lelki erőt és nagy lelki, szellemi lelki emelkedést, önmunkát igényel, hogy azt tudjuk mondani, hogy én lemondok a revansról, mert nem viszem tovább ezt a karmát, mert elég volt már abból, ahogy néha filmekben lehet vagy látni azt, amikor valaki azt mondja, hogy elég volt az öldöklésből. Na hát ez az, amikor valaki felülemelkedik a karmáján. Ez lenne itt a célszerű, nem ez látszik, de ez lenne a célszerű. Miközben a középső személy azt éli meg, hogy a társával kapcsolatos gondolataiban, hogy itt ők már annyira eltávolodtak, ő már annyira nem érez vele közösséget, hogy nem is tudja, hogy egyáltalán mitől működik ez még. De megnézzük itt a gondolatra, mit tudhatunk meg. Itt és a katonatisztre is kérek. Hát itt ez a sor ezt mondja el, amit az előbb kérdeztem, hogy mitől működik még ez a kapcsolat. Ez a bizonytalanság van benne, hogy nem érti, ugyanakkor pedig más esetekben pedig azt gondolhatja, hogy milyen szerencsés, hogy azért még itt van ez a kapcsolat is, és hogy ez még azért így úgy működik, bár lehetséges, hogy mostanában már arra is rájött, hogy nem mindig tartja meg ő a saját ígéreteit, vagy a másik személy akár, és akkor, hogy ő ezt így gondolkodik a társáról. Ez már egy másik szint, mint amit az előbb a társ részénél elmondtam. Itt ő elemez, hogy ez emelkedettebb elemzése, vagy még alacsonyabb szintű, ez mindenkinél más, mert hogy itten teljesen más a egyénenként a nézők között a megélés, de minden esetre az látszik, hogy itt ő másképp éli meg ezt a kapcsolatot. Itt nem érzek benne olyan
görcsöt, mint ott. Ott nagyon a ragaszkodás, a karmikus ragaszkodást érzékelem itt. Nála van, azt hiszem, hogy a társnál van itt a megoldás kulcsa, ő tudná elvágni ezt a gordiuszi csomót ezzel a felülemelkedéssel, és az nem jelenti azt, hogy ha elengedem a társamat, ha azt mondom neki, hogy menj el, akkor hogy el is megy. Hanem nagyon sok esetben lehet látni, amikor egy madarat is szabadon engednek, hogy egy idő után visszatér. Nem azért, mert hogy neki a karitka van szüksége, hanem azért, mert ő rájön a nagy szabadságban, hogy ez a jó neki. Ez kockázat, de ez a hit, ez a teremtőbe vetett hit, hogy ha aki hozzám tartozik, az visszatér hozzám. Luna mondta a Harry Potterben, amikor mindenhová ellopták a holmiait, és mindenhová eldugdosták, hogy akkor, ami hozzám tartozik, az előbb-utóbb visszatér hozzám, és ez így van minden más életterületen is. Na, megnézzük akkor azt, hogy a másik kapcsolódásban hogyan gondolkodnak egymásról a felek, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, a gondolatukról a kapcsolatban egymásról. Kettőt kérek itt is, és először a középső személy hogyan vélekedik a harmadik személyről. Erre vagyunk kíváncsiak, milyen gondolatai vannak a középső személynek és a harmadik személynek a középsőről. Jó, hát itt az látszik, hogy amit az előbb is mondtam, hogy lehet, hogy itt nincs közöttük kapcsolat, bár a középső személy reméli, hogy ez a távolság ez nem nő tovább, és akkor megnézzük a reményt, amiben reménykedik még. És a katonatisztet. Itt akadályként azt éli meg itt a gondolatában. Egyrészt ami számára értékes, hogy azt hátra kellene hagyni, és lehet, hogy értéket jelent. Lehet, hogy itt ez az érték egyes esetekben azt is jelenti, hogy neki az a meglévő kapcsolata, amiről az előbb is beszéltem, az számára érték. És bármennyire is nehéz ott az élet, annak a hátrahagyása az neki nehéz lenne. Ugyanakkor jelentheti itt azt is, hogy ez a kapcsolatnak az elmélyítése, a még inkább való elmélyítése, az egy teljesen új dolog lenne a számára, amitől viszont nagyon is fél, mert nem biztos, hogy őszinte volt a harmadik személyhez, és akkor ez kiderülne. És akkor itt, ugye, amit az előbb mondtam, hogy itt egyik variációban az látszik, hogy mégiscsak ragaszkodik a meglévő kapcsolatához. Erre az a próba ad választ, amit mondtam az előbb, hogy meg kell engedni, hogy szabadon döntsön, menjen. És vagy megy, vagy marad. De ha marad, akkor jöhet az a variáció, hogy akkor ezek a feltételek, és akkor nincs olyan, hogy felhánytolgatom. Ha már valaki marad, akkor nem kell az óra alá dörgölni, mert az viszont saját magamnak egy nagyon-nagyon rossz karmát termelek vele. Ahányszor kiejtem a számon azt, hogy látod, én megmondtam, látod, ezt azt csináltál, ez minden egyes egy ilyen mondat, az azt jelenti, hogy a következő inkarnációban egy-egy pofon. És ezt így kellene megértenünk, hogy így működik a világ, és így kapjuk vissza. Jó esetben ebben az inkarnációban kapjuk meg a pofonokat, rossz esetben pedig a következőben, amikor egyébként meg szende és aranyos emberek lennénk, és mégis kapjuk a pofonokat. Hát azért, mert előzőleg ilyen nagyon negatív hozzáállásunk volt. Na most itt a harmadik személynél, vagy a középső személynél
Ez minden itt van benne. Itt van benne az is, hogy ő neki fontos az a másik kapcsolat, de itt van benne az is, hogy ő fél ettől az új kapcsolattól, fél ettől, hogy ez milyen lenne, mert bizonytalan, hogy most ettől a harmadik személytől ugyanazokat kapná, mint a mostani társától. Nincsen benne hite, hogy ez egy teljesen új dolog lenne, illetve magából kiindulva, ha ő sokat beszélt félre, már úgy értem, hogy hazudott, akkor azt várja, hogy azt kapja majd vissza. És hát valahol ő ezt érzékeli is. Na és akkor a harmadik személy részéről a gondolati szinten őnála csak azt látjuk, hogy ő mérhetetlenül vágyik erre a középső személyre, illetve a vele való létre. Na nézzük itt a szerencsétlenséget. Hogy itt mit tudhatunk meg azzal kapcsolatosan. És a vágyra is kérlek szépen. Hát ez a harmadik személy vágyik, a találkozásra vágyik, hogy együtt legyenek, szóval szomorú attól, hogy nincs meg a rendszeres vagy a folytonos kapcsolódás közöttük, nagyon mély érzésekkel van, és tulajdonképpen lehetséges, hogy azért jár állandóan a gondolatában itt ez a középső személy, mert ezt éli meg. Na most itt akkor most a harmadik személynek mondanám azt, hogy teljesen érthető az ő gondolkodása, teljesen érthető az, amit ő megél, viszont ha mégis bekövetkezik az, amit itt javasoltam, például, hogy a szabadságot megkapja a középső személy, akkor ő ilyen állapotban ugyanazt adja egy idő után ennek a középső személynek, ami elől ő menekül. És ehhez, hogy ne ez történjen, itt a harmadik személynek meg kell tanulni másképp viselkedni, és ezt a mérhetetlen vágyát, ezt uralni, és ezt másképp energetikailag másképp megélni. Ugyanis ha én érzékelem, akkor érzékeli a középső személy is, mert ha valakire rá vagyunk hangolódva, akkor azt érezzük. Nem tudjuk, hogy mi történik, nem tudjuk, hogy miért úgy van, de érezzük azt is, hogy ő vele bármit megtehetünk, érezzük azt is, ha ő határt húzott, de egy szót sem szól hozzánk, érezzük azt is, hogy ez a határ hol van, hogyha bármi kedvesen is mondja el nekünk, tehát, hogy így ez az, amit azt alábecsülik az emberek, az, hogy az önmunkának nevezett, tele van lózunggal a világ és a nyelvünk, de ezeket kellene megtanulni, hogy bizony energetikailag mi annyi mindent közlünk a másik személlyel, és mi magunk se vagyunk tudatában, hogy mit közlünk, mert nem ismerjük a sajátunkat, és ennek következtében azt sem tudjuk, hogy a másik hogy fogja kódolni, dekódolni. Úgyhogy erről szólnának a valódi önmunkára vonatkozó dolgok, és nem arról, amit hallunk a fülünkkel. Én most itt akkor befejezem ezt a videót. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. A folytatás következik a másikban, mert ez így most elég töményre sikerült, és én nagyon remélem, hogy sok mindenkinek elültettem ezzel a videóval megint bogarat a fülében, és többször megnézitek ezt, mert nagyon fontos dolgokat mondok el. Ez nem egyszerűen, egyetlen kirakás sem egyszerűen ezekről szól, hogy mit hoz a holnap. Azt hozza, ami bennünk energia van. Azt hozza, amit kisugárzunk magunkból. És lehet ezt nem elhinni, hanem sírdogálni és másokat hibáztatni. Na, akkor gyerekek vagyunk, mert ugye kihisztizik,
aki a gyerek a boltba bemenve, a felnőtt nem hisztizik, hogy nem tudom megvenni ezt vagy azt, mert nincs rá pénzem. A gyerek viszont, az igen. Tehát így nagyon jó nagy különbséget lehet látni a viselkedésünkben, ez alapján lehet megkülönböztetni, hogy hol vagyunk felnőttként ott benne egy kapcsolatban is, hogy hogyan viselkedünk, és itt ezt lehet belőle egy ilyen olvasásból is megtanulni, nem csak azt, hogy mi fog holnap következni. És remélem, hogy ebben tudok segíteni nektek, hogy meglássátok a mögöttes lényeget és a dolgok mögött, hogy hozzásegítselek benneteket ahhoz, hogy szebb legyen az élet. Köszönöm, hogy itt vagytok, és akkor a következő videóban várlak vissza benneteket. A leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, a tagságnál azt, amiről így beszéltem az előbb, hogy nem is ennél, hanem az előző kirakás, vagy az előző kérdésnél, hogy hogyan, melyik szakaszban van a trauma, melyik szakaszban érkezik, és akkor azt hogyan reagáljuk rá. Tehát a kapcsolati traumáknak az oldása, amellett, hogy van egy 20 perces videó, ami akár ilyen kirakást is tartalmaz, amellett van egy másik videó, ami a belső gyermeki sérülések, és így a traumaoldás is van, és lehet egyénileg kérdezni, és még minden más is van, meg a reklámmentes videók is ott vannak, tehát ezeknek a reklámmentes megnézése. Szóval azt is választhatjátok, és azt is, hogy megnézitek a következő részt. Minden jót nektek, sziasztok!